Ha ti készen álltok, akkor én pláne. Jó napot kívánok! Üdvözlök mindenkit a videójátékokban! Ez itt a GameStar Hungary YouTube csatorna, én Hunter vagyok. Ma esti kacitok. Jó estét kívánok! Kivételesen nem kacit kapjátok, hanem engem. Remélem ki tudom elégíteni mindenkinek a vágyálmait videójátékok tekintetében. Szerencsére ez nem az én dolgom lesz, hanem Geofé. Ami minket illet, egy 10 perc múlva kezdődik a show lényegi része. Már pörgött az előzmény, vagy a pre-show, és a Gamescom show előtt egyébként elkezdett pörögni a Destiny showcase, ami nagyon sok mindent ígért, amivel kapcsolatban vannak kétségeim, de az a helyzet, hogy mivel tegnap hajnali 2-ig duergárokat öltem a Baldur's Gate 3-ban, ezért most még nem tartok ott, hogy a Destiny-t is letöltsem, de nagyon kíváncsi vagyok egyébként, hogy hogyan néznek ezek a dolgok, amiket mára beígértek. Igen, a foodora kuponokért Skull lesz az esti felelősünk. Ami... Ja, a Destiny-vel kapcsolatban igen, ott nem nagyon volt mit veszteniük. A játék közössége egyébként is elég... érdekes véleményem volt a játékkal kapcsolatban. Nyilván érthető módon a Lightfall-lal kapcsolatban nagyon sok mindenkinek volt nagyon sok jogos, meg kevésbé jogos, de többnyire jogos kritikája. Úgyhogy nagyon nagyot kell húzniuk a Final Shape-pel, meg nagyon-nagyon kell húzniuk a mindenféle utána érkező tartalommal, de egyelőre jól néz ki a dolog, meg én kifejezetten lelkes vagyok azzal kapcsolatban, hogy a funkció, amiért rinyáltunk 2014 óta, amikor a Destiny még csak Xboxon létezett, hogy rakjanak már a játékba csapatkeresőt, azt végre sikerült kivitelezni, vagy végre sikerül kivitelezni. Azért meg nem lehetek még lelkesebb, hogy a sztorinak egy részét is végre sikerül beleásni a játékba. Destiny-nek tök jó története van egyébként, meg tök szórakoztató lore van, meg a világa is tök érdekes, meg egy csomó tök jó dolog van benne, de hogyha nem nézed My Name is Bife 6000 órás videóit, akkor fogalmad nincs róla, hogy mennyire jó a Destiny story, mert a Bungie nagyon jó munkát végez azzal, hogy minden alkalommal, amikor csak teheti, kiszedjen minden sztori pillanatot a játékból. Most úgy tűnik, hogy ezeket visszaessák, hála az égnek. Úgyhogy az este az jól indult, mert ami a Destiny-t illeti, tök sok, tök fun dolgot ígértek. Remélhetőleg be is tartják, az kevésbé szokott menni nekik, de majd meglátjuk. Én majd... Oké. Lehet, hogy Geoff meglep, mert hogy az a tendenciája, hogy meg szokott lepni dolgokkal, de hogy én nem tenném olyan magasra a lécet ma este, ha nektek lennék. Én leginkább arra számítok, hogy már bejelentett, bemutatott játékoknak fogják mutogatni a különböző részleteit. A Phantom Liberty-ből nagyon szeretnék látni, a Cyberpunk-kiekből nagyon szeretnék látni egy tisztességes bemutatót, ugyanis rengetegen írtak arról amúgy, hogy oké, az új városrész, meg az új sztori, meg az új karakterek mind nagyon jók, de hogy az alapjáték is rengeteget fog fejlődni a Phantom Liberty érkezésével, és azt nem nagyon mutogatja valamiért a CD Projekt Red, vagy csak zárt ajtók mögött mutogatja igazából, és én abból szeretnék többet látni, hogy mit kezdtek az AI-jal, a karakterfejlesztéssel, hogy is működik pontosan, vagy kb. Tudjuk, hogy működik majd pontosan az új Cyber Psychosis rendszerük, de hogy így van egy csomó minden, amit így tudjuk, hogy benne lesz a Phantom Liberty-ben, de hogy
nem mutatták még meg egyébként. Remélem, hogy ma este azt megmutatják a részleteit a kiegnek. Mortal Kombat... Én vagyok itt a fighting game-es embereknek a pápája, de hogy a Mortal Kombat egy ilyen nagyon nagy bejelentéseket szeretnék látni, mert egyelőre nem vagyok lenyűgözve, ha teljesen őszinte akarok lenni. De majd még meglátjuk, hogy mi lesz még ma este. Én nagy részt arra számítok, hogy már bejelentett játékokat fognak jobban kivesézni. Én nem számítanék hatalmas meglepetések. Bár valószínűleg lesz azért ez egy-egy nagy dolog a végén, gondolom. Szervusztok, üdvözlök mindenkit, aki most elmesik. Ja, meg a Wukongot is most fogják bemutatni abban, ami az Elden Ring DLC, az jó tipp. Azt nem tartom kizártnak egyébként. De az lehet, hogy rajta is volt egyébként a marketing, nem tudom, hogy rajta volt-e. Nem aludtam sokat chat az elmúlt egy napban. Baldur's Gate 3. Meglátjuk. Én egyébként kíváncsi vagyok az Elden Ring DLC-re. Az Elden Ring az a játék, ami nekem kimaradt, amikor a nagy Elden Ring megjelenés hype volt. És hogyha megjön a DLC, akkor valószínűleg nekiugrok én is végre. Közben egyébként várjuk, hogy elinduljon a show. Közben egyébként megy a premiűsor. Remélem lesz valami pictures. Ezt kétlem, hogy ez kijönne a Gamescom. Bár lehet, hogy kijön. Az a helyzet, hogy annyira egyszerre vagyok abban az állapotban. A Gamescom az egyébként általában ilyen, hogy azzal is tök rendben lennék, hogyha a világon semmilyen szuper izgalmas, hatalmas bejelentést nem tennének, és csak tényleg a már bejelentett dolgokat részleteznék. De egyébként el tudom képzelni, hogy a világ összes nagy bejelentéseit fog történni, szóval a Gamescom az egy lutri ebből a szempontból általában. Lehet, hogy nem lesz semmi, lehet, hogy minden lesz. Lehet, hogy most fogják bejelenteni a Baldur's Gate 4-et. Hogy bírját? Nem bírom sehogy, Viktor. Sehogy nem bírom. Nagyon szeretném ölelgetni a ventilátoromat, és nem tudom nézni ki a fejemből, borzalom. Ráadásul az én ilyen gamer odúm az ráadásul egy hőcsapda, szellőzik egyáltalán, klíma nincs. Katasztrófa. Skull and Bones tuti lesz. Azt is el tudom képzelni. Skull and Bones-zal... Szegény Ubisoft. Az a játék, az... Kicsit a Ubisoft se szeretnék kiadni, de ugyanakkor muszáj neki. Úgyhogy így mutogatják, ha lehet, hogy elhiggyük, hogy ez egy létező játék, aztán majd egyszer csak megjelenik. A Creative Assembly az most az Alien Isolation, nem vagyok annyira otthon az Alien játékokban. A Creative Assembly-nek az új shooterét, az biztos mutogatni fogja. Azt mondták is, hogy kin is lesz a rendezvényen, meg indulni is fog belőle béta most. Phoenix Rising 2 az igen. Sajnos a Phoenix-szel az van, ez egy csodálatosan innovatív játék volt. Az innovatívat azt így szeretném, mert hogy ez a Ubisofton belül volt innovatív, de sokan, akik játszottak vele, azok nagyon szerették. Játszottak vele nagyon sokan, szóval valószínűleg úgy döntöttek, hogy jobb nekik, hogy a Phoenixet aludni küldik. Ami nagyon szomorú egyébként. Két új karakter, két új cameo.
De nem tudom, hogyha Ed Boon a színpadra lép, és azt mondja, hogy hölgyeim és uraim, a game tempo holnaptól 3-szor gyorsabb lesz, elképesztően kompetitív lesz, az animation cancelinget végre normálisan megcsináljuk, és teljesen átírjuk azt, hogy működik a Mortal Kombat, akkor elképesztően lelkes lennék, és valószínűleg én lennék az egyetlen. De anélkül engem kevéssé tudnak lenyűgözni, sajnos. Az a baj, Street Fighter 6 nagyon jó lett. Hogwarts Legacy Online is jó lenne. Abban biztos vagyok benne, hogy ez nagyon sokaknak jó lenne, az lehetetlen küldetés. Na, átállunk a műsorra, meg közben kezdődik a műsor. Kezdődik a party. Welcome, your host, the creator of the Game Awards, Jeff Keighley. Szóljatok az audio szintekkel, hogy mi a málás. Én itt kb. Látom a szinteket, de szóljatok, hogy nektek hogy kellemesebb, vagy nem. Mindenféle címek teszem. Hello, Germany, and hello, everyone watching live around the world. I am Jeff Keighley, and welcome to the world's biggest in-person video game event, Gamescom 2023. Akkor csak ülhetünk és izgulhatunk. Now, this right here is kind of like the opening ceremonies for Gamescom. It's a preview of this year's most anticipated games. We call it Opening Night Live. And over the next 2 hours, you'll get exclusive new looks at titles like Call of Duty Modern Warfare 3, Alan Wake 2, Assassin's Creed Mirage, and Mortal Kombat 1. But first, legyen jó az Assassin's Creed Mirage, és adjanak el belőle nagyon sokat, hogy kapjunk még klasszikus Assassin's Creed-et. Könyörgöm. Help us step into the vast world of Starfield. Please join me in welcoming the composer nagyon sok Starfield dolog. For a very special performance. Maestro. Nem csináltak meg az audiót. Bocsánat, csak engem zavar valószínűleg. Én abban a stílusban szeretnék több Assassin's Creed. Én nagyon nem szerettem ezt az Origins-es szuper RPG stílust. A műsort a Roland támogat. Nagyon szeretek videójáték zenéket hallani élő zenekaros előadásban, ezzel a világon semmi baj nincs, és a Starfieldnek a témája is egyébként nagyon jó zene, nagyon szeretem hallgatni. De könyörgöm, hagyják abba ezt, hogy game show-k közepén vagy az elején kezdenek élő zenét prüntjögni. Imádom, nem arról van szó. Teljesen megöli a show energiáját, teljesen kiírja az energiáját a műsor. Meghajolok a Maestro előtt. Ezt ne csinálj. Starfield, ez egy... Sokkal izgatottabb vagyok ezzel a játékkal kapcsolatban, mint gondoltam, hogy leszek.
többek szerint is halk, akkor feljebb veszem a show zenét, vagy a show hangot. Úgy érzitek? Egyébként van valami gáz az audiójukkal, így ránéztem a YouTube-on, a YouTube chaten is, meg mindenhol chaten is, és írják, hogy valami nem stimmel az audiójukkal. Kicsit halk? Jó, tolok rá. Tolok rá egy pöppet. Az első nap azzal lesznek tele a fórumok, hogy milyen csodálatos pénisz alakú hajókat csináltak a játékosok. Starfield is ever so close, and Inan, thank you so much for that spectacular performance. Really appreciate it. Szeptember 6-a előtt úgyse lesz még kész senki a Baldur's Gate 3-mal, szóval pont It's jó. true. In just over a week, fans will start to play Starfield in early access on Xbox and PC. Well, I've been Xbox lucky enough to start PC, yeah. playing it. Don't be jealous. I'm not allowed to say anything about it. Yes, exactly. All right. Well, guys. Okay. Thank you very much. Thank you very much, guys. Really disappointed. Mi történik itt? That's just so disappointing. This is such a special night for so many developers, and it's really disappointing to see someone act that way. But we're going to move right on with the show. We've got a lot of great games to Ez show nem you. valami tartalomgyártó, ismerős volt a Really, képe. it's just so Ki volt ez? sad to me to see something like that happen. A night we're here to celebrate games and this community and how much they mean to us. So, without further ado, GTA 6, I want to move right on GTA. with the show because we've got a lot to show you. And the good news, Gamescom, is we have someone very special here who can be here to talk about Starfield. Please join me in welcoming to Opening Night Live in Gamescom for the first time ever, one of our industry's greatest creators, the director and executive producer of Bethesda Game Studios. That's right, Todd Howard, everybody. Ja, egyébként teljesen kizökkentett ez a GTA rinyálás. Szóval azt akartam mondani, hogy ezen a ponton nem hiszem, hogy szuper nagy gameplay bemutatókat tartani fognak, mert nagyjából mindent tudunk, amit így megjelenés előtt elmondhatnak. Új Xbox. Todd, thank you so much for coming all this way to Gamescom. We have a lot to talk about with Starfield, but first of all, is this true? This is your first ever time at Gamescom? This is my first Gamescom, and you were right. You said how great the crowd is here, and it really. Oh, great the crowd. And just all the fans that come here for this the biggest convention in gaming to celebrate games. And I figured, you know, it is our first new franchise in over 25 years. So if I was going to come, you know, it's for Starfield. Works. Well, we all welcome you to Starfield Gamescom in Germany. Pénisz formájú űrhajóink with just into this work. new world, Starfield, and the next week, early access. Set up for people, why did you want to make this game, Starfield? Why did you want to create a new world? You know, I think like a lot of gamers out there, we have dreamt of a game where we look to the skies and we can blast off into space and explore. We love to make games where we can explore these worlds. We've done like the Elder Scrolls and the Fallout series, but we wanted to do something brand new where you could explore with complete freedom in the galaxy. Más kérdés, always wanted to play that, jó lenne, ha bugok nélkül jelenne meg egy játék, de egy ekkora játéknél én azt nem várom el. Azt várom el, hogy stabil legyen a játék, és azt várom el, nem is azt várom el, hogy bug nélkül legyen a játék. Azt várom el, hogyha van bug a játékban, akkor azt a bugot tudja kezelni a játék. És ne fagyjon le, ne omoljon össze, ne halljon össze a játék. Yeah, it's really cool. We've built a 300-person seat theater where we're actually showing the beginning of the game, and you start out as a miner, and you touch this artifact that affects you in some way, where you see a bit into space-time, and then you get to create your own character. Our games are about creating and being whoever you want, and then you're off on an adventure. X-Cloud-dal indul. Let's talk a little bit about this adventure. I know, you know, people have been wondering kind of what the main quest line is going to be after you create your character, which is something that I know
I saw even someone on the internet this week created you, I think. Did you see A that? Baldur's Gate-et is azon játszom. A saját csatornámon nem tudnám máshogy streamelni a Baldur's Gate 3-at se, hogyha nem cloudon keresztül the thing csinálom. is, I think you could literally create, whoever you want, and then enroll yourself into this adventure. And tell us about sort of how the adventure starts. What can we expect? Well, you jump off, you're joining Constellation, which are the last kind of group of space explorers like NASA meets Indiana Jones searching for Nagyjából these ugyanazt fogja artifacts. elmondani. The story goes a lot of places. The game has a lot of surprises that we haven't talked about. I don't want to spoil them here, but really, really happy with how the story turned out and where it goes. Some 7-20 Yeah, van. it's such an epic experience. voltak problémái az You and your indulás. team have done so much for this Nem industry. tudom, hogy a Jedi Survivor-t mennyire sikerült azóta kikupálni. Building this and Hallottam coming on jókat, the other hallottam end, rosszakat. we're so excited for everyone to get a chance to play it. So thank you for all you've done for our industry, Todd. Everyone, Todd Howard. Thank you. Can't wait for you to play the game. Thanks so much, Todd. Really appreciate it. Köszönjük, hogy nem 40 percig beszéltél semmiről. Tonight is largely focused on announced games, but we do have a few surprises along the way. And next, it's time for the global reveal of the third installment in a franchise that is very familiar to Gamescom fans. Here we go. Na, mit szeretnétek bejelenteni? Mi ez? Bandai-na. Csá, Bandai. Én ezt nem ismerem fel. Ez valami ilyesminek tűnik, ami kimaradt az életemből. Ez Little Nightmares. Ja, azokkal nem játszottam. Azok teljesen kimaradt. Eltaláltátok. Van egy hatalmas listám ilyen kisebb játékokkal, köztük indikkel, meg ilyen félig, inkább kisebb játékokkal. A Little Nightmares 1 az rajta van. Még soha nem jutottam el. Lucas, thank you so much. It's great to have you back here at Gamescom to announce another Little Hunter Nightmares. hasonlás GS. Thank you, Jeff. Yeah, it's really great to be back. We're very excited to announce Little Nightmares 3 tonight. The franchise has a long history with the show. I mean, that's where we announced the first 2 games. So for us, it was definitely the best place, best show to reveal Little Nightmares 3 to the world. Well, we appreciate you bringing us this news. It looks incredible. Corley, I see we saw 2 characters in that reveal trailer. Can you tell us a bit more about them? Yeah, sure. Hi, Jeff. Hi, everyone. I'm so happy to be here to present you Little Nightmares 3. Jaj, ezek a developerek szeretik a játékokat. So yeah, as you have seen, you have 2 characters, but now you have 2 players as well. So you will be able to play both in single player or online co-op if you want, and face your child. Én emlékeztem, hogy ez nem egy co-op játék volt. Now, I saw a lot of cool new places in the trailer. Can you tell us a bit about the setting for these 2 characters? Yeah, so our 2 new characters are Lo and Alone. They are trapped in a place that we call the Spiral. It's a cluster of disturbing places, and they will have to work together, survive in a world full of dangerous threats and full of delusions. And they will also have to find a way out of the nowhere. So yeah, I can't wait to have you put your hands on the game in 2024. Excellent. We don't have to wait too long. 2024. Az atmoszféra az Lucas, I know that's not all because you're kind of expanding the Little Nightmares world with something more. Én nem vagyok akkor rajongója Dark Yes, we have one more surprise. So in addition to revealing Little Nightmares 3, I'm very excited to announce our first podcast series. It is called The Sounds of Nightmares, and it's an original story. It's composed of 6 episodes, and we're releasing the first 2 episodes tonight. So you can go on our website, thesoundsofnightmares.com, to check it out, and we hope that our fans are going to enjoy it. Awesome. All right, well, we're very excited to learn more. Thank you, Lucas and Corley. Thank you, Jeff. Little Nightmares 3. Next, it is rare when a new studio reveals footage that takes over the internet. That happened back in 2020 with the reveal
of Black Myth Wukong from Game Science. Na, erre kíváncsi vagyok már, ezt nagyon régóta várjuk, vagy hát nagyon régen jelentetik be ezt a játékot, évek óta várjuk már, hogy... At the gameplay of this incredible action RPG. Nagyon szeretem Wukong történetét, meg minden animét, meg játékot, meg minden játékos karaktert, amit Wukong alapján csináltak. Nagyon kíváncsi leszek rá, hogy az a játék milyen lesz. Ez egy erős kép. Jól tetted. De menő. Nagyon menően néz ki karakterdizájnja. Elég kemény boss fightok lesznek ezek. Ez cool. Ez nagyon jó lesz. Nem hiszem egyébként, hogy annyira durva lesz. De Souls-like-os lesz. Valószínűleg a movement egy kicsit gyorsabb lesz, meg egy kicsit gördülékenyebb. Nem lesz annyira súlyos, mint a Dark Souls-ban, meg az Elden Ringben. Ez egy kicsit pörgősebb lesz, ami az animációkat, movementet, ugrálást, ilyesmit érint. De hasonlóan súlyos lesz a fegyvereknek a kezelése. Meg a hárítás, meg az elugrás, meg az ilyesmivel hasonló lesz valószínűleg. Ilyen PC. Ez egy nagyon jó kérdés, hogy jönne PC-re. Úgy emlékszem, hogy igen, de senkinek övezzem meg, ha nem. És hirtelen nem tudom fejből a támogatott platformjait a Wukongnak. Szóval ezért volt a 18-as karika a stream elején. Köszönöm szépen. Én is úgy emlékeztem egyébként. Nem mertem nagyon egyenesen állítani. Nem emlékeztem. Killing Floor. Nekem is ilyen kvékesnek tűnt, de ez nem egészen kvék. Ezért. Írtam, nem tudtam én sem volt. Az Age of, az addig oké. Egyébként, ha valaki szeretne ilyen tipikusabb RTS élményt játszani, ami közelebb van a Starcrafthoz, mint a Total Warhoz, de nem talál játékos társakat a saját szintjén Starcraftban, meg Warcraftban. Az Age of 4 egyébként nagyon népszerű. Rengetegen játsszák online, rengeteg verseny van Age of Empires 4-ből, meglepően szépen köré gyűlt az RTS közösség. Hello? What's going on?
stream. Oké, nem tudom, hogy ez mi volt. Bocsánat. Xboxon is Age of Empires hettek. What a great surprise. Age of Empires 4 Anniversary Edition, an award-winning game on PC, is now available on Xbox consoles today. That's right. All right, next up, we have something extremely special for you. We have one of the most iconic filmmakers of all time in the house. The director behind the legendary films such as 300, Man of Steel, Jaj, nem, miért van itt Zack Snyder? All the way to Gamescom to talk about his new film, Rebel Moon, which is on Netflix December 22nd. Gamescom, please give a warm welcome to the one and only Zack Snyder. Nagyon komoly ellenérzéseim vannak Zack Snyderrel kapcsolatban. És itt abba is hagyom. Too much. Oh yeah! Hey. Zach, I know you had to come a bit of a ways to get here to Germany. Thanks for coming to Gamescom. Thanks for having me out, Jeff, and thanks Gamescom. How you guys doing? This is awesome. Nem kéne bajni az egész Gamescom-on, de... It's insane. De nem tudom, hogy Zack Snyder mes. Illetve tudom, miért van itt, mert Netflix dolog. I love the idea of coming to Gamescom was like, that blew my mind, and so we were like, yeah, let's go check them out, and I thought I'd come over here, and this would be a great opportunity to talk about my new project, Rebel Moon. Maybe show you guys something, I don't know. Yeah, maybe the world premiere of the trailer, which is coming up in just a second. Yeah, just moments away. Okay, well, let's kind of roll it back, though, because I want to talk about this IP, Rebel Moon, and it's really a whole universe that you've created, and we're going to get into that in a minute. Nagyon biztos vagyok benne, hogy rengeteg ember van a világon, akik külkönülve várják Rebel Moon-t. Abban is biztos vagyok, hogy nem a Gamescom-on keresztül szeretnének értesülni erről a kiváló művészeti termékről. And I really loved like how intense it was and how crazy it was and the worlds that it introduced me to. And so I thought, you know, this is a chance. And my awesome partners at Netflix were like, go do it. And so I got a chance to make this movie. And you've got quite the cast in it. I know Anthony Hopkins. Yeah, Hopkins plays this robot, amazing robot. And it's an insane ensemble. And of course, Sofia Boutella is really the heart of the movie. And you'll see her just kicking ass through the entire film, so it's fun. And what I love about, you'll see it in just seconds, awesome. But there's even more than just the films, and part of the reason we wanted to have you here at Gamescom is I know you're kind of expanding on the films with a whole universe of things that are going to be, you know, narratively linked to what you're doing with the movies. Tell us a bit about what's in store. Yeah, we're also super excited to reveal that we're making a video game for Rebel Moon, and the game we're developing with Super Evil Megacorp, and it'll expand the Rebel Moon universe. Super Evil Megacorp egy right after the events vállalható játékfejlesztő csapat. And it really is I've been talking with those guys and really interacting with them. The ideas they have and the way the game's going to expand the universe is just unbelievable, and I'm super excited. Nagyon szívesen beszélek neked 5 órát arról, hogy hogyan mészárolta le az összes kedvenc karakteremet ez az ember. Two players in a co-op, and it's crazy. But we're just starting to talk about a bunch of other crazy ideas inside the game, so it's really fun, and that's coming. So keep your eye out for more. All right, well, we love it. The films, the game, and more. But let's roll it back to the movie, because we are going to get a first look now at this incredible film, part 1 and part 2, right? Yep. So this little trailer we put together, a little tease of the universe. So I hope you guys enjoy it. I can't wait for you to check it out right now. Let's check it out. The world premiere of the trailer for Rebel Moon. Zack Snyder, everybody. Thanks, guys. A viszontlátásra, Zack.
Valószínűleg azért, mert a Netflix nagyon sok pénzzel támogatta a Gamescomot. In myth she was called the Redeemer. It was said this child would stop the madness of war. That she was to usher in a new age of peace Azt and compassion. nem tudom, és nem is akarom elvitatni Zack Snydertől, hogy ahhoz nagyon jól ért, hogy hogyan kell látványos jeleneteket képernyőre tenni. Loyalty to a king I cannot serve. És nagyon jól dolgozik együtt egyébként színészekkel is. Ezzel nincsen baj. I could not save. What do you think they want? Everything. I found her. A scar giver. I am a child of war. I was taught that love is weakness. Oh, mindig. There is a difference between justice and Mindig Lord. revenge. There is a price to pay for your defiance. Shh. One moment. I do love this part. Hold on. Ez ilyen Warhammer-et We're not hónnak here to tűnik. bring any. Are you ready? You and I both know fear. Let's show them that we're not afraid. Let's show them we are more than the shackles that bind us. A king is a man, and a man can fail. Őszintén, But a myth is megvárom, hogy indestructible. The time has come for all that you love. Protect each other and show them no mercy. Who among you is willing to die for what you believe? Yay. A szereplőgárda nagyon jónak tűnik, a film látványilag rendben van, nyilván CGI olyan, amilyen That looks Netflixes insane. I büdzséjük cannot van. wait to play that game. All right, well, De- now we're going to move on to something that is very long awaited because sometimes good things do Mindegy is, come to nem those who folytatom. wait. It's been a number of years since we last Én is heard an biztos update megnézem on egyébként. Crimson Desert, the new open world action adventure from Pearl Abyss in South Oh, Korea. ne. Well, that changes tonight because the team has prepared a very special gameplay update trailer to share with the world first here at Gamescom. Hűha. Enjoy. Készen álltok a következő MMO-ra a Pearl Abyss-tól, amit 2 hónapig mindenki imádni fog, és utána a keleti táboron kívül senki nem játszik majd vele? Ja, ezekben semmi nem fog működni normálisan. Élőjátékban ez... Hogy ne? Mármint, hogy valószínűleg így fog kinézni egyébként. Azzal kapcsolatban vannak kétségeim, hogy a nagy várostromok azok ennyire folyékonyan zajlanak majd. Látványosnak látványos. A Pearl Abyss nagyon jó abban egyébként, hogy látványos világokat csináljon. Mély történetmeséléssel, nagyon szép grafikával. Ahhoz nagyon nem, hogy
jól kiegyensúlyozott és hosszú távon szórakoztató végjátékrendszereket építsenek. Ez egyébként a koreai játékfejlesztők nagyon ügyesek abban, hogy azt hidd, hogy a világ legnagyobb videókártyája sem lesz elég ehhez, de valójában csak nagyon sok chill-villi fényárnyékot használnak, és a textúrák egyébként közel sem annyira durvák, hogy egy középkategóriás PC-n ne tudná nagyon szépen elfuttatni. A Black Desert is ugyanez. Hogy jó, nyilván a fővárosokban, amik tele vannak karakterekkel, az súlyos, de egyébként a nyílt világban semmiben nincs közepes gépnek sem. Ezek ilyen tipikus grafikai trükkök, amit szoktak használni Pöllebisnél. Látványosnak látványos, nem arról van szó, de nem annyira terhelő, mint amennyire gondolod, hogy az. Hát a Black Desert, most nem tudom, hogy ebben hogy fog működni egyébként történetmesélés, de Black Desertnek nagyon érdekes módjai voltak arra, hogy beleélhess magad a világba, ott például össze kellett barátkozni minden faluban az emberekkel, hogy jobban megismerd a falusiakat, történetüket, hogy különböző dolgokat megnyiss az adott településen. Szóval tök jó rendszereik voltak arra, hogy beleélhess magad a világba, de azt nem tudjuk, vagy én nem tudom, hogy ez hogy fog működni. Ja, a részecske effektek azok sűrűsek. Nagyon sok olyan ismerős elem van egyébként, amik így azt kiabálják, hogy Black Desert 2. Hey, what's up, a lovak is I've hooked up with my favorite game in the world, Payday, and I have my own special heist mission in Payday 3. And you know I know a lot about heists in real life, all right? It launches September 21st. Here's a world premiere first look. De nagyot váltottunk. The components are kept in high security cooling containers somewhere in the storage yard. The clock starts ticking as soon as the components are out in the open. So you need to haul ass to get them to the transport. Take too long, and they'll start to degrade and lose value. Now, do what you need to do to get ready. I'll see you on the other side. Jaj, de remélem, hogy jó lesz ez a játék. Nagyon szerettem a Payday-t annak idején. Hát a trailer alapján pörgősebbnek tűnik, mint az előző két játék, de a trailer alapján minden annak tűnik. Hú, szeptemberben ez le lesz mészárolva. Annyi játék lesz szeptemberben, amik ennél sokkal nagyobbak, meg sokkal töményebbek, hogy... كم مضى منذ رحيلك عن بغداد؟ أعوام لا أذكر مقدارها. Szerintem 9-ig. Legyél jó, Mirás, könyörgöm. Annyira szeretnék több ilyen klasszikus Assassin's Creed játékot. De hogyha ez megbukik, akkor soha nem fogok. طالما كنت أستمتع بهذا المكان. Skuhead nagyon jó az edzés. Figyeljétek a kuponokat a chatben! Jaj, de jó lesz. Parkörözni és szabadon felfedezni dolgokat, és lemészárolni dolgokat.
annyira untam az Origins-t meg a Valhallát, hogy elmondhatatlan. مستتر يتهيأ لإعادة النور إلى أحلك أركان المدينة. Bocsánat, nagyon gyérész nekem. Az Odyssey legutóbbi 3-ból az, amit így elfogadhatóan szerettem. Valhalla unalomba ment át 10 óra után. Na, október 5-ére talán már nem űrhajókat fognak építeni az emberek Starfieldben. There you have it, Assassin's Creed Mirage, which marks a return to the Middle East for the series, offering an immersive and authentic experience featuring full Arabic voice acting, as you saw in that trailer. You can be transported to 9th century Baghdad when the game launches on October 5th. Big month in October for game releases. Now I would like to introduce you to our co-host tonight for ONL. Please welcome Jasmine. Hello, Jasmine. Hello, Jasmine. Thank you, Jeff. Thanks for having me. And hello, everyone. I'm so excited to be with all the fans here at Gamescom this year. And I have the honor to be your guide for tonight for all those great things happening right here at Gamescom. And if you can't join us in Cologne this year, don't worry. You never have to miss any of the events this year. Nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy mit fog bemutatni. Gamescom now to discover what the world's gaming industry has ja, hogy külön dolgokat jött bejelenteni. For your favorite games, then visit now.gamescom.global and cast your vote for this year's Gamescom Awards. The awards will be celebrated this Friday at 3 p.m. Azt hittem, hogy ő fogja bemutatni az új Mortal Kombat karaktereket, vagy nem tudom. De csak Gamescom dolog. Then go to the Epic section of Gamescom Now to play the text adventure of the show. You can also enjoy all-day coverage and tune in to Gamescom Studios broadcasts by IGN on Twitch or YouTube. Just join the conversation by using the hashtag Gamescom 2023 online. Plus, there will be more announcements from the largest indie area in the world in the Gamescom Awesome Indie Studios show. Tomorrow at 8 p.m. And later this week, tune in to the Gamescom Studios broadcast and check out the amiért valószínűleg kimennék egy ilyen eseményre, az az, hogy az indie fejlesztőkkel egyébként tök jó lehet lógni, meg tök jó játékokat lehet náluk kipróbálni, meg ilyenek. Ha valaha megpróbálnátok kipróbálni egy AAA játékot egy Gamescomon, E3 már nincs, de valami hasonlóan, soha nem kerültök sorra. Rosszabb, mint Disney. De az indie részlegen Harada-san, Mr. Harada-san, most jöttünk az Ivóról. Na mutassatok valamit a Tekkemből. 普段最近はずっとバトルシステムの話ばっかりしてるので、今日は皆さんのために全く新しいモードの情報を持ってきました。So up until now we've been mostly showing off the battle mechanics and new gameplay, but today we have an all new mode to show you today. Mit fogtok mutatni? Nem tudunk semmit egyébként arról, hogy a Tekken 8-ban mi lesz az arcade 1v1-on kívül. Igen, Yoshimitsu gameplay-t, ezt én is szeretném látni, yes? アーケード体験のストーリーが体験できる、プレイヤー中心のですね、ストーリーモードっていうのを最新の AI ラーニングシステムを使ってすごい臨場感のあるベテランからニューカマーまで楽しめるようなそういう新しいモードをちょっと今日はお見せしたいなと思います。Of course, Tekken 8 will have the story mode covering the Mishima storyline and the so arc that story mode expect up until now. But this brand new mode is kind of the story that focuses on you as a player, and it covers the arcade scene, which is a classical atmosphere that people our generation actually got to experience firsthand, but maybe some of the newer game players. Ha megpróbálnak versengeni a Street Fighternek a World Tour módjával, akkor esélyük. Storyline
You'll experience some all new gameplay that actually has some AI kind of infused learning aspects to it. And it's really exciting, and we hope that you'll enjoy it. All right, let's take a look at the brand new trailer for Tekken 8. Thanks, guys. Parada. Öregem, mit műveltek? Zenéje nagyon jó, soundtrackja nagyon jó, Tekken 8. Minden tök jó a Tekken 8, csak a hitrendszer fixálják meg. Going somewhere? 32 karakteres roster az elég kemény. Én nem mondok ilyet, hogy mi jobb, meg mi nem. Én szeretek minden fighting game-et. Mindegyik másmilyen, nincs az a semmi van. Egyébként ez igen, tehát hogyha valamire jó az AI, akkor az lesz, hogy jó ellenfelet adjon nekem. Na tessék! Yoshimitsu. Ez mi? Mik ezek az avatárok? Bra. Lobby verseny! Tekken lobby! Tekken 3D lobby! Oké, ez elég cool. Ez elég cool. Jó, megint lehet majd karaktereket öltöztetni, ez Tekken 7-ben is nem. Az a zakó nagyon menő volt. What the... What? What? Szóval gyakorlatilag csinálnak ők is egy ilyen 3D-s virtuális arcade-et, mint a Street Fighter, meg ahogy az Axis Games szoktak csinálni meg ilyenek. Ez tök jó, én szeretem az ilyet. Az Axis meg a többiek is hasonlóan szoktak csinálni ezeket a virtuális arcade-eket, nincs a világon semmi baj. January 2024. All right, I'm now joined by Shelby Carlton and Dave Swenson. 2024 because on November 10th, Call of Duty Modern Warfare 3 arrives, and today you guys are going to be the first audience in the world to see some raw, real gameplay from the campaign. Dave, Shelby, welcome to Gamescom. What can you tell us about Modern Warfare 3, Dave? Well, first of all, Jeff, it is awesome to be here. Modern Warfare 3 this Servus, year David. is the complete package. Mi a málás We're a Call of shipping Duty-ban? 16 multiplayer maps, all from the original Modern Warfare 2. These maps have been modernized with new gameplay and features. We also have open world zombies. This is our Az open world zombies-zal kapcsolatban kíváncsi vagyok, hogy ez... This is our largest zombies offering ever, and for the first time, it's set in the Modern Warfare universe. And of course, this year we are bringing a huge innovation to the Call of Duty campaign. Yes, let's talk a bit about the campaign, Shelby. Makarov, I know, is going to factor into this. See him over there. Tell us a bit about what is the storyline? What can we expect from the campaign? Yeah, so for the first time for Call of Duty this year, we're doing a direct sequel. You know, Modern Warfare 2, they asked a lot of interesting questions in their story, and Sledgehammer Games is so excited to work with Infinity Ward on the campaign to answer some of those questions and to bring you Modern Warfare 3. And one of those answers, he's standing right behind you. Yeah. He is Makarov. He is our infamous antagonist. He is Egyébként meglepően sokan szerették az előző kornak a kampányát. TikTokon is, meg mindenhol akkor átmentek a karakterek sztoriai. Tényleg egy katonai shooterre vagyunk ennyire rápörögve? But first, Dave, I want to talk about something new you're doing, open combat missions. What are those? So Call of Duty is known for epic cinematic stories, as Shelby talked about. Yeah. And this year in Modern Warfare 3, we're introducing a new innovation to the Call of Duty campaign. Call of Duty is known about allow players to interact with that story shooty bang bang like never before. We call them open combat missions. Open combat missions are player directed. They allow the audience to play the game the way they want to play it. So if you're like me and you like stealth, you can
go in quiet, you can equip, suppress weapons, complete all the objectives without the enemies ever knowing you were there. But if you want to go in loud, you can strap on armor plates, you can go in, hit the enemy head on, and open combat missions will support it. You can leverage vehicles, Pont you can az leverage Activision Blizzard dolgokat olvastam, mielőtt kezdett Gamescom, még nem tudok nektek beszélni róla, mert még nem néztem át minden. Missions are really important to our campaign story, and they're going to work seamlessly with those epic cinematic missions that Call of Duty fans know and love. And tonight we want to show you an exclusive kollégák first GS-on look lehet, at hogy one of these epic megírták már, cinematic mire ezt a missions. mondatot végigmondom. Okay, set it up for us, Shelby. What are we going to see? This is the start of the game almost, right? Yeah, so this is a sneak peek of the very first level of Modern Warfare 3. This is called Operation 627. All right, check it out. Here you go. Call of Duty at Gamescom first. Thanks, guys. Én biztos vagyok benne, hogy van a nézőközönségben legalább 2 ember, akik őszintén izgatottak az új Call of Duty-val kapcsolatban. Jó régóta húzódik, de... Ez olyan, hogy minden alkalommal, amikor arról hallatok, hogy jaj, nem megy végbe, mert itt állt meg, ott állt meg, végbe fog menni. Végbe fog menni, csak nagyon sok kezet meg kell csókolni, nagyon sok mindenki előtt meg kell hajolni, nagyon sok kiegyezésen kell keresztül menni, és majd végig megy. Ezt már mindenki tudja, hogy végig megy. Már akkor mindenki tudta, hogy végig fog menni, amikor bejelentették, csak nagyon sokat kell egyezkedni ahhoz, hogy mindenki megkapja, amit akar. Ilyenkor tulajdonképpen nem engedélyezés történik, hanem mindenki szeretne egy darabot a kupéből. Ciao, ciao! Roger that, moving to phase 2. Patrol boat 2 o'clock. Get under. Le vagyok nyugodva. Stay tight. Eddig abszolút. Roger, no movement. Up. Good hook. Let's get up top. All teams, Alpha's in. How copy? Solid. Relay went clear. Moving to Mark DZ. Stand by. Nods on. Airstrobes on. Az eső nagyon komoly melót végez azért, hogy jól nézzen ki az olyan. Hold. Dropping. DZ clear. 3-1, kill the leg. Alpha to Bravo 1, marking with IR, confirm visual. Visual, Bravo inbound. Jó, nincs ez a semmi baj egyébként. Az eső az egy teljesen legitim eszköz arra, hogy hangulatosra tegyünk egy jelenetet. De nagyon szeretik az esőt. Csillogó vízeffektekkel nagyon könnyű elmosni bármi. Alpha to Charlie, you set? Affirmative. All teams green to go in phase 2. Check. Roger. Engem az zavar egyébként legében a Call of Duty játékok. Néha beugrok, néha játszok én is kodokkal. De hogy
a hangdesign az eszméletlenül lapos. Én sokkal auditív személy vagyok, mint vizuális, ezért nem annyira érdekel soha az, hogy mi mennyire csillivilli, vagy mennyire néz ki jól. Inkább az audio design az, ami nekem sokkal fontosabb, és a Battlefield kb. 10 éve lekörözi őket audio designban, és nem tanultak tőlük semmit szinte még mindig. Descending stairwell, south side. Nods off. Be advised, they got a bird up. Movement in the courtyard. Looks like a prisoner transfer. Not our guy. On me. Hold up here. All teams, Alpha's in position. Copy. Bravo 6. Charlie, good to go. Roger. Fire in the hole. Stand by. 3, 2, 1. Execute. Beef poof. They're taking the bait. Light them up. Erre gondoltam. A fegyverek hangja engem zavart, hogy ennyire laposak. Úgy robban szét a vér. Nem tudom, gránátokkal lövöldöznék őket. Lord ismered a közönségen. Engem azzal jobban meg lehet fogni, ez így igaz, de nem számítok semmi personára most. Még szerintem Mortal lesz ezen kívül. Még a Cyberpunkból szerintem mutatni fognak valamit. Talán lesz még egy új bejelentés. Kb. Erre számítom. All teams, let's roll thunder. Bravo, pull the plug. Oh god, ettől rosszul érzem magam. Nagyon durva tériszonyom van. Ez... Jézusom, hogy néz ki. Én nagyon meglepődnék, ha a Stalker 2-ből ma látsz bármit is. Ja, ez sokkal hosszabb szegmens, mint amit szeretnék. Szerintem a Destiny 2 showcase alatt nem volt ennyi tiszta vágatlan gameplay. Ó, ott lesznek a Gamescom-on? Az jó, de nem hiszem, hogy fel fognak bukkanni a nyitóson. De remélem, hogy tévedek egyébként. Szívesen látnék bármit a Stalker 2-ből. Az élőadásokkal kapcsolatban, a GameStar-os élőadásokkal kapcsolatban ne engem kérdezzetek, én beugró vagyok jelenleg. Alpha 1 to Bravo 1. Open 55C. Check. Sokkal tovább tart ez a gameplay, mint ki. Gamescom-os? Ez nagyon jó kérdés. Még nem néztem meg a schedule-t. Egyébként szoktam figyelni, az E3 hetem az abból szokott állni, hogy nézem az összes streamet, ami elérhető. Nem tudom, hogy a Gamescom-os schedule az hogy néz ki. Hasonló előadás nem lesz, ami ilyen nagy játékbejelentések egymás után, és trailerek, és mit tudom én, ilyen nem nagyon lesz. Panelek, meg ilyen leülünk beszélgetni fejlesztőkkel, meg ezzel a játékkal játszunk most 20 percet, meg ilyesmi. Az lehet, hogy lesz, de annak a schedule-jét nem ismerem. A Gamescom Twitterét érdemes ilyenkor felkeresni, vagy a Gamescomnak a saját weboldalát ott kirakják. Egyébként hosszabb lesz, mint gondoltam, mert biztos, hogy lesz még Mortal, meg biztos, hogy lesz még Cyberpunk, úgyhogy 20 percig biztos, hogy tartom van. Hát ez a legunalmasabb Call of Duty mission volt, amit életemben láttam egyébként. Márhogy egy alapvető taktikai lopakodós dolog, egy FPS-ben nem a világ legrosszabb dolga, de Call of Duty nem erről.
Nem a finomságáról You can ismer. stay tuned for more Modern Warfare 3 details and gameplay when Call of Duty Next, the premier showcase event for Modern Warfare 3 multiplayer, Call of Duty Mobile and Warzone takes place. We're announcing it tonight on October 5th, and jump in for yourself when the multiplayer beta kicks off on October 6th. We have so much more to share with you, but first, here's an update on Nightingale, the new shared world survival crafting game from Inflection. After a few years of waiting, it's finally time to find out the early access release date for Steam and Epic Store. Hogy mi? The Feywilds await. Mármint engem érdekel ez a játék egyébként, csak nem teljesen értem, hogy miért van a Gamescom Opening Show? Vannak játékfejlesztő stúdiók, akik nem tudják ám megoldani más a játékfejlesztést, és ott kell az Early Access. A Lariannek is jóval kevesebb erőforrás lett volna, hogyha a Baldur's Gate 3 nem jelenik meg Early Access-ben. A modellel önmagában nincs baj. Minden más, ez is egy eszköz. Kérdés az, hogy használják, meg meddig lesz Early Access, meg hányszor fogják átalakítani az egész játékot. Én nem szeretek ezzel egyet érteni. Nagyon sok videót, meg cikket, mindent látok arról, hogy a modern játék ipar borzalmas katasztrófa, és vége a gamingnek, és ez nem igaz. Vannak, akik félre használják a játékipar eszközeit, de közben nagyon-nagyon jó projektek is jönnek ki minden évben. Ez az év erre a legjobb példa. Annyi Game of the Year versenyzőnk van, hogy iszonyan. Mindenképp az Zelda nyer, de most közel van a verseny. Itt szoros a verseny. A baj mindig az, hogy az eszközöket hogy használják a fejlesztők, nem az eszközökkel van a baj. Ja, nagyon erős az év. Biztos vagyok benne, hogy a Baldur's Gate 3 is el fog vinni egy csomó évjátékadíjat, a Zelda is el fog vinni egy csomó évjátékadíjat. Ez a Grand Blue. Mit csinál Grand Blue? Mármint, hogy én... Értsetek félre, én nagyon örülök, hogy itt van a Grand Blue. Miért van itt a Grand Blue? The astral realm is Lilith's home. One way back is to restore the forbidden primal. She will utilize the power of the four primals and attempt to cast open the gates once more. You can tell primal beasts were weapons created by astrals. Nincs ez a grafikával semmi baj. Nagyon jól néz ki egyébként a játék, csak nem számítottam rá, hogy a Gamescom megnyitón Grand Blue trailert látom. Ez nem volt rajta a bingo kártyám. Engem ez érdekel egyébként az játék. Van egy nagyon jó Grand Blue rajongó barátom. Évek óta rágja a fülemet, hogy kezdjék el ismerkedni világgal. Mi értelme felnőni, ha nem tudod élvezni a gyerekes dolgokat? Deliver us from grief and sacrifice. Fulfill my salvation. Elég jól néz ki az akció egyébként. We've been through a lot together. Visited new islands, met new people. És sokkal jobban élvezném, ha nem 10 perc Call of Duty-t kellett volna végignéznem. I just wanted to say thank you. Február 1. Nice. Csak PlayStation. Eljön PS4-re, PS4-en van. Gamescom. Gina Torres here. I play General Kirkin in Immortals of Avium. She is Jack's mentor. She is tough, and she is conflicted about how to win this ever war. But that's all I can say. Let's take a look at the game. It's out today. Ja, igen, ez ma jelenleg. Jack. We're out of
Engem speciális az a játék annyira nem érdekel, de a technológia, amit csináltak hozzá, a technológiának nevezik kicsit erős, de amit csináltak hozzá, ez nagyon tetszett, hogy a grafikai beállításokban tűpontos erőforrás menedzsment eszközük van arra, hogy a hardveredhez tud optimalizálni a játékot, ez tök menő. Maga a játék az nem vagyok egy nagy shooter rajongó. Akár varázsrakétákat lősz, akár valódiakat. Viszont olyan gépigénye van PC-n, hogy iszonyan. Zenless Zone Zero. Na kezdjétek el beszélni erről a játékról, nem sem nagyon érdekel, hogy ez mikor jön meg. Jenny, welcome to Gamescom. It's great to have you here. Thank you. Yes. Fantastic. It's a great honor to have you here. We've been very excited to hear more about ZZZ, the next game from the Hoyoverse, in the Hoyoverse. Can you tell us a little about what you brought to egy nagy Genshin Impact rajongó, de Zone Zero nagyon várom, nagyon szeretem ezt a fajta stílust, amit ez érdeképvisel. I'm incredibly honored to be here tonight, and I've brought one of our newest products with me today, which is Zenless Zone Zero, an urban fantasy APRG. 距离上次我们给大家分享动态已经有1年时间了，我也知道大家非常着急，想知道我们新的一些研发进展如何，所以这次我们想借助这个舞台，给大家分享一下我们新的研发中的内容。 So I know it's been a while since we've given you an update on what we've been working on, and that's why I'm particularly happy to be here today to give you an update on the progress that we've made with this game. 接下来的 PV 会有我们新制作的战斗机制和我们新的都市交互系统，希望大家喜欢。 So we've brought a trailer with us, and it shows you some of the urban environment that we've been working on, and also some of the dynamics of the game. I hope you like it. Excellent. Thank you very much. Here you go. Brand new trailer for Zenless Zone Zero at Gamescom. Kérlek, azt mondjátok már meg, hogy mikor lehet vele játszani. Mert már túl van egy-két zárt bétán egyébként Zenless Zone Zero, csak szeretnék eljutni odáig, hogy így megjelenik, meg ilyenek. Erre a játékra azért figyeltem fel, mert rám írt egy haverom, hogy te ez olyan, mint a Persona. És azonnal felkerestem minden tartalmat, ami létezik. És tényleg napokra osztott naptár. Ez egy mobiljáték. Szolgáltatásabb a mobiljáték. Mindig is Early Access-ben lesz, és soha nem lesz Early Access. Neked nagyon fáj valamilyen az Early Access. Combat is nagyon jól néz ki, a karakterdesign is nagyon jól néz ki. A hajó nagyon ért a karakterdesign-hoz, abban nagyon is. A világdesign is. A gameplay-jel nem vagyok mindig megelégedve. Genshin Impact combat rész az nekem annyira nem jön be, de a világát imádom. Megjelenési dátum? Megjelenési dátum? Nem megjelenési. This past April, Honkai Star Rail made its global debut, and the game has captivated players with its interstellar grand journey. And today we're excited to share a special look at its beloved characters and provide an update on its PlayStation 5 release. Hogy többet kéne játszanom ezzel is. Le vagyok maradva nagyon. Le vagyok maradva tartalommal nagyon. Majd a Baldur's Gate-ben.
Allowing Jimmy Wen to serve as a military instructor was a wise decision. The troops' morale is sky high, and the Realm Keeping Commission has completed repairs in Exalting Sanctum. Harmony has returned to the Cienjo. I don't remember Exalting Sanctum ever having one of these. What manner of evil transported us here? Great work, General! General 1, Demon 0. Please, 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 please! Semmi baj, én megértem. Nekem is voltak rossz tapasztalataim előtt van. What the... What? Oh, wow. Nagyon menőn néznek ki a szuper animációik. It's an emergency, Master Diviner! Jimmy Wen's not here, and the Cloud Knights haven't trained in days. Looks like I'll have to help Jimmy Wen get these slackers in order. You have nowhere to run. We got still more Hoyoverse for you. Genshin Impact is nearing its 3-year anniversary. The game just released its 5th nation, Fontaine. Here's a look at the nation surrounded by water, plus the announcement of a brand new concert series coming, hopefully, to a city near you. Wait. Genshin-esre fogom utolérni magam. Annyira le vagyok maradva a tartalomban, hogy soha nem fogom utolérni ezt élni. Még gyönyörű a világa, imádom, csak harcrendszer az valami unalmas számomra. This is no time for distractions. Seriously, you have a great magician standing right here. Abból a szempontból lenyűgöző, hogy nyilván rengeteg pénzt keresnek a gacha rendszerükön keresztül, de annak a pénznek egy jelentős részét egyébként tényleg visszaforgatják a játékból, mert iszonyat update-ekkel szoktak jelentkezni. A live service dolgot talán a Genshin Impact-et csinálják legjobban. Egy szavam nincs. Azt számít, hogy természetesen nincsenek meg azok a karakterek, amiket szeretnék, mert nem veszek gacha ticketet, de... This October, Lords of the Fallen releases an RPG adventure where you play as a Dark Crusader who can access a Lords of the Fallen. Mindent elhoztak? Minden játék, ami érkezik a következő egy évben, az itt van. At the brand new story trailer for Lords of the Fallen. Oké. Elég menően néz ki a világdesign. Az én stílusom, de nagyon jól néz. Egy jóval nagyobb projektnek ígérkezik, mint az első volt. Ez abszolút ízés kérdése, világon nincs. Egyébként igen, nekem is Dante Inferno ugrik be róla. Nem tudtam, hogy mire emlékeztet, hiszem. Oh God. Presence of a god human. Kneel before me and beg for forgiveness. And remember, you look into the shadows, might be the shadows look back.
Fú, de éles a váltás. Srácok. Az előző játékban 3 darab színből állt a világ, itt meg... Ez nagyon jól néz ki egyébként. El tudom képzelni, hogy nagyon fan lesz unokat és showmakerre játszani. Unokat és showmakert leraktam a Super Smash Bros.-hoz és feladott meg az összes karaktert 2 nap alatt. A legjobb dolog volt, amit csináltam velük életemben. Looks amazing. October is going to be a very busy month for new releases. Szeptember, október, ez nagyon tömény lesz. Full 4-player co-op gameplay in Sonic Superstars. De akinek volt ez az október óta játékait, mert Starfield. Because we also have a special update for nem, egyébként tényleg az öleget is on Sonic Frontiers. Frontiers kap egy kieget. Nem felejtették el, hogy létezik az játék. És az egyik legfurább franchise. Hú, nem is tudom, hogy Mario Mondes mikor jön, de lehet egyébként, hogy ez is októberi. Super Mega Edgelord Sonic. New story, new playable character, new changes. Ja, kap egy szép nagy kiegészítőt. Ingyenes update-ként, ez tök jó. Hello again. It's so amazing being here at Gamescom with Hello. all the game devs, publishers, and of course, Super fans. Gamescom is the world's largest video game Nagyon szeretem a Gamescomot, de egy újabb QR kód hirdetéshez sokkal több reklámot láttam, mint amit szeretem. And earlier, I mentioned the Gamescom cosplay area, where you can see amazing game-inspired costume, just like this. Now I'm here with Moshi Dragon, Rainbow Raven, Zaza, and Saphira. Mochi Dragon, can you tell me how you choose a character to cosplay? Jaj, nem, most komolyan cosplayer interjú lesz. In order to decide on a cosplay. The first thing is, nagyon do I like the game or the media where it's coming from? Az egyik olyan nerd dolog, do I enjoy the character design? amivel kapcsolatosan imádok tanulni, imádok cosplayerekkel beszélgetni. Miért van ez itt az Sewing a corset like my Gamescom princess has nyitó here, or imitating bone structure with foam. And what makes cosplay at Gamescom unique for you? For me, it's definitely being able to play all of these awesome games in cosplay at the booths of the developers, as well as talking to the producers biztosan of the indie tehetséges games, cosplayerek like having first-hand beszélhetnek a conversations, kedvenc and of course the hobbiukról cosplay village. több százezrek Thank you előtt. so much for sharing your costumes with us, and I wish you a great and wonderful Gamescom. Thank you. Applause. Nem. Garzsam szerintem nem, de ha 10 perc múlva felbukkan, Before I go, I would like to akkor tell you őszinte about elnézéset the szeretném kérni. Gamescom event arena. Friday through Sunday there will be live Hál' az én shows is az egyikkel from this beszélt. stage right here in this hall. Check out creators, gaming events and esports competitions live from Cologne or tune in online. Join and follow us on Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, Twitch, and be sure to use the Gamescom hashtag 2023. Thank you so much, and back to you, Jeff. Thank you, Jasmine. It's great to have you here.
All right, right now we've got a first look at the First Descendant, a next-generation action looter shooter from Nexon. The cross-play open beta is going to be held September 19th to 25th. What, me? We must follow the will of the ancestors. Accept your calling, Descendant. The Descendants are risking their lives for us, for Albion. A Nexon megint miért próbál viszont? Jó. Tudom miért, de... Mindenki Warhammert akar csinálni. Starcraft-tal. Fűszerező. That's so cool. Countless descendants have shed blood to protect the sanctity of this great place. Despite their efforts, humanity is still at risk of extinction. Egyébként én nagyon szeretnék egy nagyon jó looter shootert játszani. Ami egy kicsit összetettebb, mint a Destiny. Nagyon szeretem a Destiny-t egyébként. De ez nagyon kemény meló, hogy ez jól működjön, és fenntartható legyen sokáig, és ne unják meg az emberek nagyon hamar, és érdekes világa legyen, és stabil online legyen, és minden jól működjön. Az ilyen nem bírta megoldani. Anthem 2, ezt a nevet sosem fogod hallani, meg én sem valószínűleg. Ezt, hogy Anthem 2 egy hivatalos ember szájában. Ha BioWare-en múlna, valószínűleg az összes dobozos kiadását, ami valaha kikerült az üzletekbe az Anthemből, azt megfognák és elásnák föl alá. Ez nagyon jól néz ki, ez a teljes, nagyon stílusos. De a Nexon gyártja, szóval... Mondok kicsi. Hello? Hello? Hi. How's Surface World? Good. Everything's fine. Great. How are you? Tired, but in a good way. Busy. Unitrench is still Unitrench. I'm worried about you. Hát az Anthem egy nagyon szerencsétlen helyzetre nyomva. I still need time. Time to what, Stan? Because as far as I can see, you're just treading water. We're upping the extraction rate. Maximum output. I don't expect you to understand. You're not the only one who's suffering. I need you with me here, now. I will be. I promise. Nem tudtam, hogy mi a címe annak a Subnautica-szerű játéknak. Under the Waves. Mindig elfelejtem a nevét. Nem sikerült nagyon emlékezetes nevet adni ennek a játéknak. Igen, búváros Firewatch-kával. Ez van. Igen, azzal kapcsolatban egyébként nem vagyok mérges az Anthem fejlesztőire, hogy úgy jelent meg a játék, ahogy ez egy... Tessék a Stalker ennyi volt. Mert az egy borzalmas katasztrófa volt ennek a fejlesztése. Alig bírták kiadni. Rengeteg probléma volt a játékkal, az lett olyan, amilyen. Azzal rendben vagyok. Azt le tudom nyelni, azt nem tudom lenyelni. Beígérik az Anthem 2.0-át, beígérik a content update-eket, beígérnek mindent, és aztán végül is összepakolnak, aztán azt mondják, hogy ja nem, mégse, bocs, nem akarunk vele foglalkozni, mert na az már az, amiért nem vagyok hajlandó. Amit nem vagyok hajlandó lenyelni. Julia Brown, the stars of Fort Solace, which is out today on PlayStation and PC. Guys, welcome to Gamescom. This is so fun. Tell us a bit about this project. What can you tell us about? Oh my God, look at these people. You guys are insane. Yeah. We've been able to talk about this game for a while. I think the thing that I'm most excited about is for people to explore these characters. At the core of this experience is unraveling the mystery of Fort Solace, and you're going to do that by
discovering these characters and learning about their stories. And that's, as actors, that's something that we just want to throw ourselves into. And this is a game, I know Roger made, it's an independent game made by a pretty small team, right? 10 people, 2 years, 0 delays. We are very excited to share with you the world, Fort Solis today. Hát még én milyen izgatott vagyok. It was a real joy to work on, and it's a joy to see what indie studios are capable of in this day and age. It's a real thrill. And an amazing cast for an independent Indie game. stúdiók This is, elképesztő dolgokat tudnak we csinálni. know you from a lot of great, film, television work. This game thing, how did you get involved in this project? Yeah, it's my first ever video game project, so I'm so excited. Thank you. And to get to work beside 2 of the best in the game world nonetheless. So I just said to watch these guys and learn. And you guys did performance capture. We see a little tease of your character there, Julia. What can you tell us about kind of what we're going to see in this launch trailer? Because it's an amazing narrative experience, right? This sort of, an independent game, but done on a big production value. Yeah, let's go, Roger. You know, one of the best things about working with Troy, I remember coming in from lunch and we were doing the mocap, and I walked into the foyer and there I see Troy's butthole. I mean, the hole is butt made. When I say we threw ourselves into this, we literally did. And there's a hole in the wall that was made by my butt. Nagyon érdekel, hogy miért beszélgetünk Troy Baker. It's a little mysterious what your role is in this game, right? But we have to play to find out. Mert hogy Jessica Appleton, who's an engineer working on Fort Solis, alongside Jack Leary. Mert hogy elmondom még egyszer, ez nagyon sok Call of Duty láttam. They will never forget. Ooh, okay. It's a thrilling ride. Well, let's get a little tease of this. It said it's out today. Here is the launch trailer for Fort Solis. Thanks so much, guys. Our pleasure. Thank you, guys. Thank you. Ez 3 nagyon tehetséges, családos ember egyébként. Nem az ő hibájuk, hogy a fél 10 van, és Fort Solis-tól nem ugrok fel a székbe. Recording submitted. Is there no sign of security? No. Csak nem halált látunk majd az űrben. Mi ez, valami? Die the space. Ez tavaly volt, hogy tavaly előtt minden egyes trailer Dead Space játékok. Akkor is velem voltatok összezárva. Jó van ez. Én nagyon örülök indie játék fejlesztők sikerének. Announcement about a new game from Focus Entertainment and Saber, the continuation of the ultimate off-road experience. Alig várom az Ultimate Off-Road Experience. Az első 40 perc olyan fun volt ennek az anticipation and adaptation. Of struggle. Ez tipikusan az a játék, amit így pár ember szeret a világon, de ők nagyon-nagyon-nagyon szeretik. Ami a világon semmi baj nincs. Each step matters. For every obstacle, there's a solution. De én nem magyarázok erről, mert egy órával, 2 órával ezelőtt játszottam egy fighting game-et, aminek 10 a maximum játékos szám a Steam-on. For every destination, an expedition. A Mud Runner game. Le vagyok nyugodva. A Motorfest az érdekel The egyébként. Crew Motorfest, a vibrant open world Szeretem welcomes you to the ultimate festival for car lovers, Motorfest. Here is the brand new trailer. Na, neki menjetek.
Azt nézzétek, autó! Na jó, a Motorfestet nem szakálom ezzel. Motorfest tök jó a határán van az árkádos, komolyabb autóversenyzős dolognak. Vagy a crew. Nagyon várom ezt a játékot. Valószínűleg én vagyok az egyetlen a világon, de én várom. Bocsássatok meg a sokást az elsőt. Elnézésteket kérem. Szerintem visszanézhető lesz. Minden színünket vissza tudjátok nézni, de a Gamescom, de a weboldalunkon kimegy minden hír, meg trailer. Úgyhogy ha itt lemaradtok dolgokról a GSO-ra, nézzetek fel. A Forzát is szeretem egyébként, a Horizont szeretem, a klasszikus Forzákat annyira nem, de a Horizonokat szeretem. Ez az a fesztivál stílusú versenyzős, az amit én szeretek, meg az Urban City versenyzős, amit a Need for Speed csinált sokáig nagyon jó. Meg a legutóbbi Need for Speed is azt csinálta nagyon jó. Egyébként igen, Kocsivát én is várom, hogy tudjátok, hogy podcastem. De egyébként fikázzuk a podcast bejelentését, kicsit jogosan, de egyébként nagyon jó podcastja. Én hallgatom rendszeresen, és nagyon jó podcastja. With CD Projekt Red gearing up for the release of the spy thriller expansion to Cyberpunk 2077, Phantom Liberty on September 26th. The studio is ready to share a new look at the wide range of overhauled mechanics coming to the game. And as you're about to see, a lot has changed. Let's check this out. Na mutassátok be az alapjátékmechanikai fejlesztéseket. Okay. Yeah. Let's go. My favorite merc. Welcome to Dogtown. There's a job. Coordinates provided. You know what to do. Van egy 10 órás Cyberpunk mentésem, nem játszottam még a játékot, de szerintem újra fogom kezdeni az egészet, megjön a kény. The logical choice. Jaj, most már szerintem megvárom a kieget. Addig úgyis befejezem a Baldur's Gate 3-at, Starfieldbe is belenyalok. Addig. Nagyon sok mindent változtatnak a kiegészítővel egyébként. Not a bad idea. Okay, I'm ready. Get this show on the road. Az AI-től a pörkökön át a Cyberware-ekig mindent tettek. Jó, de az animét, azt a Trigger csinálta, érted? Velük nem lehet versenyezni. Ha tetszett az Edge Runner, minden Studio Trigger animét melegen ajánlok. Elképesztő dolgokat csinál. A Star Wars... volt az anime Star Wars-os, hirtelen nem jut eszembe a neve. Annak a Studio Trigger epizódja is elképesztően brutálisan. Job done. Brilliant work, V. I'm closing the gig and sending you a little bonus. Nice. Something that will spirit you home safely. Someone dispatched a hunter. Good luck. Az érdekesebb verdákat hiányoltam. Sokat kritizálták a Vanilla verziót azért, mert az autós üldözések olyan érgyák voltak, úgyhogy úgy döntöttek, hogy a Phantom Liberty-re teljesen átdolgozzák az autós üldözéseket. Én PC-n fogom játszani, valószínűleg GeForce-on fogom játszani egyébként. Sokat használok cloud alkalmazásokat, mert nincs egy nagyon erős gépem. Nem nagyon sokat változtattuk a játékon.
Bravo, V. I only hope this won't mark the Szerintem még idén látni fogunk az Arkane-ből valamit. You will hear from me soon. És már lassan kinéz egy teaser legalább. Az első 3 rész meg kész van amúgy az Arkane második évadában. It's so close, and here to talk a little more about what we've just seen is Yulia Primak, gameplay designer from CD Projekt Red. Welcome to Gamescom. Hey, I'm excited to be here today. Well, we're excited to get in depth about what we just saw because there are a lot of upgrades coming. We just saw a lot of upgrades and changes that are coming to Phantom Liberty. Where do we even start? So basically, we've prepared a major overhaul of the gameplay experience. So for example, with our absolutely redesigned perks system, we prepared many cool play styles and many cool abilities to try out. For example, deflecting bullets with your katana, or just grabbing your enemy and throwing that enemy around. And on top of that all, we also prepared a new relic tree that will allow for to empower your cyberware even further. Igen, a Cyberpunknak is hasonló volt problémája, mint az Antennak, hogy 20-szor áttervezték, mire megjelent. Sajnos ez előfordul. Phantom Liberty végére kapunk egy nagyon faj játékot, ami mindig nem lesz szuper közel ahhoz, mint amit ígértek, de egy relatív jó játék lesz. Aztán mennek a következőre. Majd a And on top of that, they also will be able to take remotely control over vehicles to, for example, crush them or into like some group of enemies. Wow. And, sorry to interrupt. One more thing is that car chases are gonna be a new, like renewed experience with the revamped police system. Okay. Well, it seems like you're upgrading, you said, across the board with a bunch of different things, and thank you so much for coming out to tell us about it. Like the trailer showed, I know you have something else to announce, though, that wasn't in the trailer, right? Exactly right. So I'm really happy to announce GeForce-on keresztül egy 3080-as PC-n játszom, nem tudom a teljes pontos specifikációit, mert egy cloud PC-ről beszélünk, de a 3080 is megreceg azért, hogyha kimaxolod az összes felbontást. Én közepes ray tracing beállítások mellett játszok vele, úgy stabil 60. Thank you so much, Yulia, for joining us here at Gamescom. Yulia. Hackeréshez hozzányúlnak, bár az ilyen perkükön meg ilyeneken keresztül. Én nem hiszem, hogy Pokémon-ket írnak. Stargate is a spiritual successor to classic real-time strategy games like Warcraft 3 and Starcraft 2. Stormgate 3 nagyon, de ez az a játék, amit nem kell nekem eladni Gamescom téreken keresztül. Today we have an early look at our second faction, the Infernal Host. Infernals live and die by the code of victory at any cost. They have a powerful advantage, Shroud, fields of dark magic that strengthen their armies. The lowliest Infernal units are the Worker Imps. You might think they're cute, but don't get too close. Between these powerful lumbering brutes and the fiends that they unleash, Infernals will sacrifice everything, including themselves, to emerge victorious. On the music front, the Chainsmokers are advising us on our soundtrack. We're working with composers like Frank Klepacki of Command & Conquer. We'll share more later this year, including some of the friends we brought in to lend their voices to our co-op Azt mondjátok, campaign. mikor lehet vele játszani. Többi nem érdekel. Gamescom always strives to help our environment, and all of you can help make a change with a donation to the Gamescom Forest. Now to present Gamescom Green Studio of the Year, please join me in welcoming Lisa Pack from Playing for the Planet. Lisa? Every time I come to Gamescom, I am amazed by the skill of this event and impressed with how each year the team continues to make steps to make it more sustainable. This is being done through the Gamescom Goes Green initiative, as well as by partnering with us at Playing for the Planet. Through Playing for the Planet, the United Nations has been working with the games industry to inspire millions of players around the world to learn more about the environment and to take actions that benefit the planet. Whether you are a gamer, a head of a AAA studio, or an indie developer, all of us can and should play a part. What matters most is that you start somewhere and collaborate, because time is of the essence. And if we don't start now, then when?
For those of you who play games, many of you are already raising the bar by asking game makers to step up and act on values that are important to you. Keep on asking, whether it's for more green content or greater energy efficiency, because your voice counts. Az energy efficiency az nem lenne rossz, hogyha az Nvidia arra állna, de nem fog sem. Bold, system-changing, innovative and creative ways to tackle the climate crisis, and all nominees this year have done an amazing job. The way we win on climate change is to stop emissions from happening in the first place, and that is exactly what this year's award winner is actively trying to do. The nominees for the Green Studio of the Year, based on companies that have submitted applications, are Frontier, Ubisoft, and Xbox. And this year's winner is Xbox. And here to accept the award is Phil Spencer, the head of Xbox. Philly boy. Gyönyörű szép zöld pólóban. Az év zöld stúdiója. I'm accepting this award on behalf of an incredibly talented team at Xbox that has worked very hard to put tools in the hands of developers to allow them to see the impact of their code on the energy draw of the consoles. We do this so that we can all play while we continue to make the world a more sustainable place. Thank you very much. Thanks, everyone. Philly boy, menj haza, aludj egyet. Congratulations to Phil and Xbox. Great to have that award in the show. I'm now here with Judd Cobbler, the founder and CEO of 11th Hour Games. Judd, this is a big moment for you guys. ARPGs have had an incredible year, but you're an independent studio that has been building this game for a number of years. Macerának haverjaim, hogy nézzek már bele, mert nagyon elégedetlen voltam a Diablo 4-gyel, So Jeff, thanks so much for having me. First off, before last epoch, I was not in the games industry. I was just a die-hard action RPG player that dreamt of creating a community-made action RPG. And with the help of our community and Kickstarter, we've been able to make that happen. And so in Last Epoch, every single skill in the game has its own transformative skill tree. We have 119 skills in the game so far, and we're adding more every single patch. We also have an awesome deterministic skill system, deep and interesting loot, and multiple in-game systems for endless playability. And Jeff, tonight we're excited to announce our newest class, the Rune Master. The Rune Master has a unique mechanic where he's able to invoke any of 40 different abilities with a single button press, making it super exciting and fun to experiment and find your perfect play style. And the Rune Master is going to be joining us September 7th, and will be available to play here all week at Gamescom. Amazing. Well, this is such a great story of this game. I encourage you to check it out. And right now, we've got a first look at the Rune Master. Thanks, Judd. Engem csak azért nem mozdulásban, nem játszottam vele, de állítólag nagyon jó a 5 years ago, Last Epoch was a community dream. What if we, the players, could band together to make the next great ARPG? What would that game look like? Lots of character classes to choose from. Every single skill would have its own build-defining skill tree. Reaching in-game would be just the beginning, and it would be updated for years, so we could play forever. Amikor éppen új League van a PoE-ben. Most is bele akartam nézni az új League-be, de Baldur's Gate 3. And finding items, super rewarding. Mass Effect-et is, ja, az új Dragon Age is. Again, it's genius. I think this is the most innovation we've seen in a trade system in an ARPG in at least a decade. Ki mondta az Exile-on? Király. Akkor lehet belefutottál Breach-be is meg ilyenek. Tök jó. A really cool game. Speaking of cool games, please welcome the winner of Best Mobile Game last year at the Game Awards, Ben Brode from Hát a kedvenc mosolyom a színpadon. Hello, Ben. Szóval Ben. Whoa. Ez az ember, ez 2 méteres mosolygyár. You did, yeah. But we just finished Ő volt a Hearthstone-nak a vezető dizájnere annak idején, és most ők vezetik a Marvel Snap-et. It looks insane. And I'm here to tell you that literally just 5 minutes ago, we launched the game on Steam. Okay, it's on Steam, rebuilt. Now. Yes.
That's fantastic. Now, I know anyone actually watching the show on Twitch, if you watch more than 30 minutes of ONL tonight, there's a special Twitch drop, a Spider-Man variant from Marvel Snap. Right now, we've got an exclusive cinematic to show you from Snap. Check it out. Thanks, Ben. Én nagyon szeretem Brodot. Csupa szív kreatív. Milyen menő trélet hoztak. Ez elég cool. Én vissza-vissza nézek egy szezonra, nem játszom folyamatosan. De szeretem egyébként. Tényleg az egyik legjobb kártyajáték a piacon, hanem a legjobb kártyajáték a piacon. Én nagyon szeretem. Ready to get out there? We have a lot to talk about. Van egy olyan érzésem, hogy szeptemberben nagyon sok Game Pass előfizető lesz. Srácok, majd 2 óráig tűnünk. A Mortal trailert mutassátok, azt menjünk a... Ó! Az Armored-kort nézzük még egy picit, azt nem bánom. Az Armored-kor is nagyon bitang jól néz ki. Hogy jelenik meg egy évben ennyi jó játék? Az Armored-korra semmi időm nem lesz már idén. Annyi mindennel vagyok maradva. Na, az Armored-korra semmi időm nem lesz. De nagyon szeretném egyébként. Valószínűleg nem fogok ma de egyébként be fogok nézni, de nem fogok sokat játszani. Tegnap hajnali 2-ig játszottam, ma alszok. Damn. Hiszen nagyon néz ki az játék. Szerintem az utolsó mekás játék, amivel játszottam, az a Hawken volt, ha arra még bárki emlékszik. Az egy multiplayer mekás játék volt. Azóta nem játszottam mekás játékkal, ezt is nagyon várom. Cut deep enough. And they'll never fade. Mit nézünk? Or be forgiven. I ran, I begged, I stole, but I survived. Ja. Nem félből. Ez komolyan veszi magát, úgyhogy nem fél. Megy a kemény diumvisunk zene a háttérben, mert a félből nem csinál. Annak van egy kis humora. I'm a silent assassin, heavy armorban, ami csörög, mint az állat. Doesn't matter who tries to stop me. I'll cut my own path through. I'll fight until I stand in the land of salvation. Lehet, hogy tudom mi ez. Warhaven. Ez az a játék, amiből Dark and Dark kellett. Nem akarok butaságot mondani. That was Warhaven, and the Melee multiplayer PvP game will hit Steam Early Access on September 21st. Next, I am so excited to welcome to Gamescom
the creator of Mortal Kombat, who's come all the way to Gamescom to unleash even more news on MK1, which ships in just a month. Please join me in welcoming to ONL, Ed Boon! Ed, mondd azt, hogy kétszeren gyors lesz a harc, mint amilyen a bétában volt. Hello, Ed. Hey, Jeff. Fancy seeing you here. Well, we had a lot of fun with you at Summer Game Fest revealing the first gameplay of MK, and I gotta say, every trailer you drop just gets crazier and crazier. Fogadok karadával játszották hátul a projektet, amíg várták a fején. Probably our craziest trailer of all. You know, since we introduced the gameplay at Summer Game Fest, we couldn't believe the reaction people having to the game, and they've actually gotten their hands on the game, which has become even more exciting. I can't believe the crazy stuff people have come up with, combining the main characters and the cameo characters. It's been a ride. But this trailer we have here should give you an even better idea of just how insane things get with this game. There are some reveals in it. I gotta say, this is such a great asset. You guys are gonna enjoy it. Here it is, Mortal Kombat 1, the brand new trailer. Köszönöm, bárki volt, aki bekövetett. Felugrott az OV-sem felé. Felugrott azért. Arra vagyok kíváncsi, hogy milyen side content lesz ebben is. Az biztos, hogy a kompetitív PvP nekem nem fog bejönni, nem szeretem egyszerűen a Mortal Kombatnak a kombatrendszert. Köszönöm szépen! De azért a contentre kíváncsi. Consign us to endless war. Better that than be Liu Kang's lapdog. Did not your illustrious father teach you that war is the last resort? Do not forget that, General. De jól néz ki ez az aréna. Ezt nem vitatom el tőlük, hogy a mapok baromi jól néznek ki. Gather once again to honor my late husband's legacy, to continue the tournament that he founded with az a Kenshi-vel fogok rankerezni egy picit, az biztos. Let us meet your champion. Megjelenésekor fighting game-eket játszani a legjobb dolog. Ez mindig meglepődött, amikor valaki azt mondja Mortal Kombat-ra, hogy ez egy gyors játék. Ready, Your Majesty. Whom shall I face? We will destroy your champion, Liu Kang. He will taste no victory. Ez most nem az a műsor, ahol elkezdem kivesézni, hogy mik a különbségek bizonyos fighting game-ek között, de a Mortal Kombatnak a harcrendszere az relatív lassú, és ennek vannak negatív hatásai, de remélem mindenki érti, hogy nem negatívan akarom mondani, egyszerűbbek a harci mechanikái, mint nagyon sok más fighting game-nek. Ugye világon nincs semmi baj, csak nem az én világom. Bam! Jól néz ki, ezt nem mondom. Csak nagyon jó barátok, hogyha ezt kicenszúrázza a YouTube, nagyon jó barátok. Semmi nem történik épp a képernyőn. Ölelgetik egymást. Együtt joggáznak. Én nem akarok ítélkezni. Amennyi fighting game, annyiféle játékstílus, annyiféle rajongótábor a világon, semmi baj nincs vele. Who's your queen? Csak lehetett aludni, semmi rossz nem történt a képernyőn.
Looks insane. All right, time for a tonal shift. Era History Untold is making its first event appearance this week at Gamescom. This turn-based grand strategy game is about building and leading a nation throughout alternative history. Here is a first look at the gameplay. Azért meg én is inkább arra lettem volna egyébként kíváncsi, hogy milyen extra játékmódjaik voltak, mert arra egy hónap múlva van a megjelenés, és nem tudjuk, hogy mik a single player módok. Nyilván sejtjük, hogy hasonló lesz a single player felhozatal, mint a Mortal Kombat 11-ben, de azért meséltek volna. Let's go back to the beginning. There, the world untouched. No thrones ascended. No history yet written. Just people waiting to be led somewhere extraordinary by you. Hát mindenki úgy játszik, ahogy játszik, nincs ez a világosan baj. Szeretek egy jó grand strategy-t, csak azután nézni, hogy egymást szeretgették meg a Mortal Kombat karakterek, ez szinte egy váter. Én még nem vagyok róla teljesen meggyőzve, hogy én... Oh, hello! Nem vagyok róla teljesen meggyőzve, hogy be fogom szerezni Mortal Kombatot. Annyi jó játék van idén, és én kinda most rendben vagyok a Guilty Gear Style-val, meg a Street Fighter 6-tal, hogy ja, meg jön a Grand Blue Fantasy vs. Rising is, hogy nem igazán van szükségem még a Mortal Kombatra, és bár egyébként gyorsítottak a játékmeneten, raktak egy csomó animation cancellinget, meg egy csomó extra movement opciót a Mortal Kombat 1-be az első beta után ért kritikákra reagálva, ami tök jó dolog. Blizzard has had a long history here at Gamescom, and in its latest game, Diablo 4, it arrived in June and will be supported for years to come with seasonal content. Their first season of The Malignant is now underway, but in a bit of a surprise, we're now about to share with you the first news on the next season coming this fall. Oké, miről fog szólni szezon 2? Nem 32 új gem lesz benne, hanem 15 új cipő. Dead, discarded, their throats torn open. The church ignored the killings, even as fear mounted like the bodies. The desperate and the brave fought to end the corruption, but they were too late. Igen, ez Diablo 4 szezonnak a trailer. A Baldur's Gate 3-as Dungeon Master csajnak nagyon jó videói vannak fenn, TikTokon meg YouTube-on. I have fought this plague a long time. Ez Demo Hunter. We need something different. A survivor with all of their strengths and none of our weaknesses. Someone unexpected. And they'll never see you coming. Track them. Hunt them. Kill them. In the realm of darkness, we are the beacon of light. Let our stakes pierce through the hearts of the damned. For tonight, we hunt. Okay. Gamescom, please welcome actress and producer Gemma Chan, who is voicing the role of vampire hunter Eris in the Season of the Blood, and the general manager of the Diablo franchise at Blizzard, Rod Ferguson. Welcome to Gamescom. Hi, everyone. Gemma, this is so exciting to have you here.
Welcome to the video game world. I know this is your first video game, right? It is. Thank you for having me. It is my first video game. Ja nem, I akkor ez... have always appreciated the power of storytelling in all its different forms. And in some ways, video games are very much like interactive cinema now. So I was so excited to play this character. And yeah, thank you for inviting me into the world of Sanctuary. You did an excellent job. I can't wait for people to hear you. Yeah, this is exciting. You know, season 2, which will be coming, as you said, in October. What can you tell us about the character that you're playing, Eris? So, Eris Szóval is a seasoned vampire hunter. She is going to be your badass warrior companion as you fight your way through the perils of Sanctuary. She's complex. She's seen quite a bit of horror in her lifetime. So initially, she comes across as a little bit cold and jaded. But in a fight, she will definitely have your back. Good to know. Rod, tell us a bit about what we can expect from this new Diablo season in October. Well, Jeff, you know, Diablo is about creating that ultimate power fantasy. And obviously, a lot of people have been doing it. We have over 12 million players and 1.3 billion hours played so far. And I just want to take a second to say thank you. We're so appreciative of their enthusiasm and all the player feedback. It's going to help us make great seasons for years to come. Now, for our free second season, Season of Blood, you get to join Eris as a vampire hunter, but not just any normal vampire hunter. You're going to get cool vampiric powers and become kind of a daywalker, a vampire that hunts vampires and ultimately tracks down and faces off with the big bad vampire lord. Now, that's season 2, and that's October. So we still have lots of time to jump into season 1, the season of Malignant. So, you know, seasons are a great time to start with Diablo because we all begin at the same place. So come join us in Diablo. Amazing. All right, well, thank you both for making the trek here to Gamescom in Germany. And we can't wait to meet Majd egy év múlva, in October. Kitaláltatok, hogy hogyan működik ez a játék. All right, and now it's time for another world premiere. This one is a European-made game about hope, love, friendship. Lemegy végre megállapodás. In a world divided by disinformation, where danger Jeff, nagyon késő van már ehhez. Mi van? A motley crew of misfits embark on a fateful road trip to discover their true path. Please tell me you're done. Oh, we're just getting started, dude. What is this music? I believe the kids call it K-pop music. Just K-pop. Turn it down. Leave my music alone. Shut the hell up. Words have power. They can give you strength. Ready for this? Stand still. Words can bring people together. Ez gyerek is van egyébként. But if words hold so much power, he has no respect for you. She's right. The question is, what do you have to say? I think we can all agree that my trailer voice was better than yours. Oké, tetszik a stílus ennek játéknak egyébként. Nézzük. Nem tudom, Balázs. Egy pacit trip, amin osztozkodunk. Én nem tudom mi ez, szeretnék rá játszani, de még mindig nem tudom mi. And now to completely shift the tone again, I'm here with Sam Lake, who's going to take us to a very dark place with Alan Wake 2. Sam, bárhol jelenik meg, this game is coming out in October, and we've had so much fun. We announced this a few years ago at the Game Awards and at Summer Game Fest. We met Saga Anderson and heard a little bit of her side of the story, but everyone's been asking me, and I'm certainly expect you, what about Alan's story? What can you tell us about what it's like to play as him? Tonight, I think it's finally time to answer that question.
Thank you for having us here, Jeff. Yes, finally, it's time to show our title character, Alan Wake, and his struggle to escape the nightmare dimension of the dark place, where he's been for the last 13 years, ever since the first Alan Wake game. It's a long time. We've been waiting a long time to play another one. We're going to see some footage here, and I know you're actually using live action as well in it, right? And it's going to be kind of really blended together in a cool way. Yeah, the dark place is a dream reality, and it keeps drawing from Alan's mind, his thoughts, his fears, his writing, and he comes from New York City, and for years he has written crime fiction set in New York City. So now the dark place takes the shape of a nightmare in New York City. And we have used different mediums in our experience, in our games for storytelling, live action for sure. This time around, we've integrated live action seamlessly into the experience to show the dreamlike nature of the dark place. Hűha, ez egy nagyon This game, I cannot wait. We don't have to wait too long. It's coming in October, but let's take a look now at the brand new trailer mert ez nagyon ki tudja lökni Sam, thank you so much. a játékosokat a játékvilágából, hogy hirtelen live actionbe vált a dolog. In a horror story, they're only victims Technikailag megoldható. and the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we're all ripped to pieces along the way. No! We have a great show for you here tonight. Alan Wake, one of my all-time favorite writers, and guests on the show. He's here to talk about Mi ez a Twin Peaks szintű agyrém? Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he has written. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember it. You're the killer, the cult leader. No! You've got the wrong band! Ez a pénz kérdése. Írás, meg vágás, meg animációs effektek, meg ilyesmi kérdése inkább. Kreativitás kérdése, mint pénz. I don't want to be in the story, just write me out of the story. Damn. Wow. Hú, ez is egy nagyon jó játék lesz. Miért van ennyi jó játék? That looks absolutely amazing, and that's going to do it for Opening Night Live. We have so many amazing games coming this fall. I want to thank all of you for being here tonight, watching online. Jasmine, thank you for co-hosting. And I gotta say, we got a lot of great games coming up in the next few months. So I hope you enjoy the rest of Gamescom and get ready for what's going to be quite a debate about Game of the Year. And speaking of the Game of the Year, I'm happy to announce tonight that the Game Awards will be returning live this December. And we've got a date for you. Thursday, December 7th. The show will be streaming live everywhere. It is our 10th show, which I can't believe. We've been doing it for 10 years. We'll be live at the Peacock Theater in LA on Thursday, December 7th. And I hope to see you then. It's going to be a very, very special show. Thanks again for watching Gamescom Opening Night Live. We'll see you again next year. Good night, everybody. Hölgyeim és uraim! Megcsináltuk. Kemény meló volt, kitartottunk egymás mellett, és végigmentünk 20 perc Call of Duty-n, és 40 perc cosplay magyarázáson, és egyébben. Túléltük az estét. De voltak jó trailerek egyébként, úgyhogy nem mondhatom azt, hogy teljesen indokolatlanul ültünk itt. Úgyhogy mindenkinek kellemes estét kívánok. A hírekkel kapcsolatban GameStar Online. Rengeteg olvasnivalót találtak ott. Köszönöm szépen, hogy mindenki itt volt. Kellemes estét. Egy élmény volt. A viszontlátás.